újkor Forma 1-jének első magyarja Baumgartner Zsolt. Hogy jó lenne már mondani, hogy Baumgartner a Forma 1-ben. A világban ma 20 ember van, aki Forma 1-ben szuperlicensszel rendelkezik, és be tud ülni teljesen ilyen autóban. Baumgartner Zsolt az egyik ilyen. Jó! Arra a pilótára, aki a világban pontot tud szerezni, az emberek emlékezni fognak. És Zsolt a képen körök óta, vagy másfél kör óta. Sporttörténelem lenne így, hogy... Ugyan? Áj, de sajnálom! ...12 óra 15 volt, a képen látható fiatalember ebbe a sárga Jordan Hondába fészkelődött be, és aztán neki kezdett, és hosszú-hosszú évek óta először Kesár Csaba volt az, néhai Kesár Csaba, aki egyszer évtizednyi távlatban egy Czech Speed autót próbálhatott ki. Most azonban az újkor Forma 1-jének szurkolva Kovács László külügyminiszter az, aki figyelte Baumgartner Zsolt teljesítményét. Szóval az újkor Forma 1-jének első magyarja Baumgartner Zsolt a Jordan Honda élesre állított versenyautójával kezdte meg a körözést a közel 4 km hosszú Hungaroringen, és azt hiszem, hogy tetszenek látni, hogy te is, Gyuri. Szóval azért nem nagyon tudnám innen a helikopter képéből, hála jó Istennek, megkülönböztetni, hogy Fisichella Sato, avagy a mi Baumgartnerünk. Oly jó lenne már mondani, és oly jó volt ma érezni ezt, amikor azt mondja az ember, hogy Baumgartner a Forma 1-ben. Igen, mi jó napot kívánok, ezt a jelenetsort, ezt a néhány kört a Box utca végéből néztük, és úgy, ahogy mondott, hát azért Zsolt itt a célegyenesben elengedte a padlógázt, és abban a pillanatban, amikor az autóból kitört az örjöngés, akkor bizony nem nagyon lehetett megmondani, hogy akkor most kiül be. Hát tudtuk, hogy ő, rengetegen tapsoltak, fantasztikus örömet szerzett Eddie Jordan a magyar autósportnak, és azt gondolom, hogy óriási lépést tett Zsolt afelé, hogy még közelebb jusson a felső kategóriához, a Forma 1-hez. Az egyébként, hogy Zsolt itt ül ebben a Forma 1-es versenyautóban, azt gondolom, hogy itt érdemes elmondani, hogy édesapja áldozatos munkájának, azt gondolom, hogy évtizedes munkájának köszönheti, hogy beülhetett végre álmai autójába, ebbe a Forma 1-es rakétába. Aztán az ő teljesítményének és akarásának, amit gokart versenyzőként, majd Forma 3-as és Forma 3000-es viadorként kivívott magának, a napi munkának. Utca, ám néhány perc múlva Baumgartner Zsolt megkezdi a Jordan Ford tesztjét itt, Silverstone-ban. Ez egy ellenőrző teszt lesz most a Hockenheimi nagydíj előtt, ahol kipróbáljuk a felújításokat az autón, és azoknak a megfelelően jó működését. Ez egy úgynevezett shakedown teszt volt, amelyen apró beállításokat próbálgattunk, miután csak 50 kilométert autózhatott Zsolt a szabályok értelmében. Hockenheimben többre lesz lehetősége. A Hockenheimi pénteki szabad edzésen fogok részt venni a csapattal, és utána azután pedig majd a magyar nagydíj keretében a pénteki szabad edzésen. De elszaladjunk ennyire előre, még most így a teszt után, most visszamegyünk a csapatnak a székhelyére, és ott lesz még egy beszélgetésem a mérnökkel, megnézzük még részletesebben az adatokat, és megnézzük, hogy mit kell még tanulnom, és miben kell fejlődnöm ahhoz, hogy jól tudjak teljesíteni Hockenheimbe is. Ez
Ez történt át Silverstone-ban, tegnap pedig már Hockenheimben tesztelte Baumgartner Zsolt a Jordan csapat autóit. 45 kört teljesített Zsolt, ami alatt fantasztikus munkát végzett, de ezt is vártuk tőle azok után, hogy már tavaly a Hungaroringen ment néhány kört az autóval. Jó benyomással volt rám az egész hozzáállása, amit a 2 órás teszt során mutatott. Az ő dolga a gumik tesztelése volt. Kemény és puha összetételű gumikat próbált ki. Nagyon élveztem. Voltak kisebb megakadások, ami miatt félbeszakadt a teszt, de sikerült gyorsan megoldani. Úgyhogy örülök, hogy ennyit tudtam menni, és végigmentem 2 hosszú menetet, ami azt jelenti, hogy 18 kört egybe végigmentem, ez nagyon jó volt, és hogy bírtam, és hogy konstansul autóztam, ez jó volt. És hát ugye a rukik között én szerepeltem a legjobban. Hát bizony, ez mindenképpen gratulálom. Áruld el, mi volt az elején a probléma, ott ugye leállt az autó a Box utca bejáratánál, mi történt? Mit éreztél? Valami elektromos hiba volt, és elment az összes műszer, és azt kellett megoldani. Azért álltam meg, és maradt sebességbe az autó, és nem tudtuk kioldani. Zsolt, mi volt ennek a mai tesztnek a fő célja? Tehát mit beszéltél meg a mérnökökkel, mit kellett igazából tesztelni és kipróbálni? Megnéztük, hogy hosszú távon hogy viselkedik az autó, és kipróbáltunk különböző kemény és puha keverékű gumikat. Mindenképp egy szerintem hasznos teszt volt. Ha megnézzük, elég sok kört mentem, számomra meg nagyon fontos volt az, hogy az autót minél jobban megismerjem, és nagyon örülök neki, hogy nem volt semmi galiba, mert végül is, ha úgy nézzük, egyszer sem mentem le a pályáról, nem volt kicsúszásom, úgyhogy ennek nagyon örülök. Ma délelőtt az első szabadedzésen történt egy óriási baleset. Ralph Furman, a Jordan csapat pilótája közel 300 km/h-s tempónál elveszítette autója hátsó vezető szárnyát, és óriási sebességgel a falnak csapódott, illetve a gumifalnak csapódott. Ralph Furmant egyből kórházba szállították mentőhelikopterrel a Hungaroringről. Mi történt akkor, amikor lerepült a Furman, vagy Firman, vagy attól függ, hogy Londonban ejtik ki, vagy Írországban, szóval szárnya, addig, amíg Zsolt kiszállt a kocsiból? A dolog rettentő egyszerű volt, Zsolt aludt, hogy a technológiát egy X alapul. Én láttam a versenyirányítást, hogy mi történt. Az első az volt, hogy mentem Charlie Whitinghoz, és megkérdeztem, hogy ilyenkor lehetséges egyáltalán, hogy Zsolt bejön a kocsiba. Ő azt mondta, hogy ha fél egyig itt tud lenni Zsolt, és minden adottsága megvan. Minden adottságát úgy értem, hogy szuperlicenc, stb. És Furman nem tud menni, akkor semmi akadálya nincsen. Következő lépés megkérdeztem Edit, hogy ő mit szól hozzá, azt mondja, hogy várjuk meg, hogy Firman fölmenne, mi történik. Következő lépés volt, hogy megkérdeztük Eccleston urat, hogy sanszos-e, hogy a szuperlicencet megkapja. Ő azt mondta, hogy ez össze kell hívni egy FIA bizottságot, az 4 tagból állt. A 4 tag Mosley, Eccleston, John Todt és Williams, ők megadták a szuperlicencet, de meg kellett várni a kórházi jelentést. Miután Watkins azt mondta és bejelentette, hogy nem tud menni Furman a versenyen, innentől már Zsolt addigra, hogy már fölhívtam a kocsiba ült, akkor még nem tudta, hogy miért jön ki, de mire kiérkezett, akkor ott közöltem vele, hogy mi vár rá. 12-es rajtszámmal Baumgartner Zsolt, a Jordan Honda magyar pilótája, a modernkori Forma 1 történetének első magyar versenyzője egy hivatalos versenyen áll rajthoz. Jó napot kívánok, köszöntöm Önöket élőben a Hungaroring Box utcájából. Ha benéznek a boxba, akkor ott látják, hogy az utolsó simításokat végzik Zsolt autóján. Jönnek ki erre az időmérő edzésre, tehát ez fogja majd eldönteni a holnapi sorrendet, és Baumgartner Zsolt most kezdte meg a mért körét. No nézzük Baumgartner Zsoltot, tehát először Forma 1-es versenyben magyar pilóta, hihetetlen a látvány, nem akarok hinni a szememnek, elnézést, hogy ezt mondom, kedves nézők, de annyira hirtelen jött ez az eset, hogy tényleg nem akar hinni az ember a szemének, de itt van, Zsolt jön, tehát ez a pálya második kanyarja, aztán jön majd egy jobb kanyar, egy kis törés, és haladunk az úgynevezett Mansell kanyar felé, itt repült le Ralph Furman autójáról szárny, túl vagyunk ezen a szakaszon Zsolttal, tehát nem történt semmi, és az első mért pont, Zsolté lesz tehát az alapidő, itt egy visszafordító kanyar, majd jön a pálya tetején a lassító, Zsolt ezt egyébként már a Forma 3000-es autóval is gyakorolhatta, hiszen attól, hogy ő beült a Jordanben, ugyanúgy ma délután 16 órakor ott fog állni a Forma 3000-es futam Rajkánál is. Most egy bal-jobb kanyar kombináció, itt belülről Baumgartner Zsolt. A gyors jobbos. A
a gyors jobbos, ahol Jean Alési is hatalmasat bukott 1992-ben, ezért nevezik ezt a kanyart Alési kanyarnak itt a pálya rendezői. A pálya másik új szakasza, majd jön a célegyenes ráfordító egyik bal kanyar, és majd a jobb kanyar és a célegyenes. Nézzük Baumgartner Zsolt idejét, tehát a két Minardit mindenképpen meg kellene verni, Nicolas Chiesát és Jos Verstappen. 1.22 volt tegnap Trulli ideje, Baumgartner Zsolté 1.26.678. Hát szerintem kicsit izgul Zsolt, mert ez rosszabb, mint amit péntek reggel ezzel a Jordan Forddal itt tudott ezen a pályán. Igaz, hogy melegebb van, és mondjuk lehet, hogy több benzin is van az autójában, hát majd meglátjuk, hogy ide lesz elég ez az idő. Majdnem biztos, hogy több üzemanyag is van az autójában, úgyhogy ez az idő azért még jó lehet, attól függ, hogy a többiek mit hoznak ki a pályából. Minden esetre ez jobb, mint például, amit tegnap Chiesa autózott. Kívánjuk azt, hogy minél hamarabb felépüljön, és láthassuk őt is újra a mezőnyben, hiszen azért ez így sportszerű, azt hiszem. Itt van Baumgartner Zsolt, aki tehát elfoglalta Ralf Förman helyét, és a magyar autósport történetében ő az első Forma 1-es versenyző, aki részt vehet tehát Forma 1-es futamon. Azt hiszem annyit még meg kell tennünk, hogy megemlékezzünk Kessár Csabáról, aki 1987-ben először ülhetett Forma 1-es autóban. Na, ezt ismétlésben majd nézzük meg. Itt pedig Baumgartner Zsolt a box utcában. A biztonsági autót pedig nem látom kint, pedig nagyon rossz helyen áll Barrichello autója. Hát ha most oda valaki még egy hasonlót produkálva kiesik, akkor abban nagyon csúnya baleset lehetne. És amennyire szabad szemmel követni tudtuk, hiszen lemaradtunk róla. Itt pedig egy Zsolt füstöt. Zsolti! Baumgartner Zsolt alatt is megadta magát a Jordan Ford. Ajjaj, de kár! Baumgartner Zsolt élete első Forma 1-es versenyén fel kell, hogy adja a versenyt. Na ezért nagyon nagy kár természetesen, hát nem tud Zsolt sem mit csinálni, ahogy Fisichella se tudott. Itt láthatjuk, hogy már itt füstölt a Ford motor Baumgartner Zsolt alatt. Aztán a végén a célegyenesben adta meg végleg. És itt integet. Zsolti szép volt. Én azt mondom, hogy gyönyörű volt, akkor is gyönyörű volt. Hiszen azt jósoltuk neki, hogy Verstappen utolérheti és megelőzheti, ezt meg is tette. A többiről nem tehet. Zsolt. A Hansot, a fejés nyakvédőt láthatják még a nyakán. Azt még nem vette le, viszont a mérnökének már is mondja, hogy mi lehetett a probléma. Miért vártunk eddig, hogy legyen egy Forma 1-es pilótánk? Miért kellett várni, hogy eddig? Azért kellett valószínűleg várnunk, és itt kapcsolódok azért, mint te mondtál. Meg kellett várnunk, amíg lesz egy fiatal ember, aki bele tud ülni egy Forma 1-es autóba, el tudja vezetni még hozzá szépen és jól, ahogy ezt a Zsolti tette, és például 4 nyelven tud interjút adni. Bocsánat, ez a firma, hogy közbevágjak. Ezt azért mondtam, mert kint maguk az ott dolgozók se tudják kiejteni. Tehát... Tudom, de te is tudod, hogy én miről beszélek, mert volt ennek egy legképeződése, Balázs a Zsolttal kapcsolatban. Tehát én azt gondolom, hogy az, hogyha valaki a Forma 1-ben szerepel, az képviseli ezt az országot. A világon ma 20 olyan ember van, aki Forma 1-es szuperlicenszel rendelkezik, és be tud ülni versenybe egy ilyen autóban. Baumgartner Zsolt az egyik ilyen. És nem csak azért, mert jól vezeti ezt az autót, hanem mert képes képviselni a hazánkat. Én láttam abban a 2 napban dolgozni, mert a munkájához, mint Forma 1-es autóversenyzőnek az is hozzátartozik, hogy a nemzetközi sajtó érdeklődését úgymond kiszolgálja. És ha olaszul kellett interjút adni, akkor olaszul adott, ha angolul kellett, angolul adott, szépen beszél olaszul, szépen beszél angolul. A magyarral együtt 5 nyelvet beszél, és azt gondolom, ahogy így ránézünk, egész jó kis országreklám. És hogyha ő egy egész jó kis országreklám, azzal nagyon sokat segít nekünk, azoknak, akik a Forma 1-es autóversenyt rendezik évről évre, hogy amiért az állam sok-sok pénzt rak bele abba, hogy itt Forma 1 legyen, mert hisz a költségvetésből hozunk el milliárdnyi forintokat, ahhoz hozzájárulva, hogy ennek most már arca is van, azt hiszem, hogy ennek van így igazán létjogosultsága, ettől vagyok ennyire boldog. Szerintem azért kellett várnunk ennyi évig, hogy Forma 1-es versenyzőnk legyen, mert ő az, aki erre alkalmas. Kiderült, a pilótának egyensúlyzavarai vannak, így nem indulhat Monzában. Baumgartner Zsolt szerepeltetésének így már csak egy akadálya volt. A Jordan csapatnak egyik szponzori szerződése szerint legalább egy brit pilótát kell szerepeltetnie minden futamon. Eddie Jordan elmondta, egész éjszaka tárgyalt a dohánygyár képviselőivel, akik végül áldásukat adták a magyar versenyző indulására. Fejlődni tudtam, mármint gyorsulni, úgy, mert a Fisichella viszont rosszabb időt autózott, mint a délelőtti edzésen, és örülök, hogy most ennyivel közelebb tudtam kerülni hozzá, és hát a Minardikat magam mögött tudtam hagyni.
A magyar versenyző végül 17. helyen zárta az időmérő edzést a két Minardi mellett megelőzve a mért kört nem teljesítő Williams-es Ralf Schumachert is. Pályafutás a második Forma 1-es versenyén. Egy óriási lehetőség, hiszen a magyar nagydíjon azt hittük, hogy az álomnak vége, aztán miután Förmen még mindig nem teljesen egészséges, nézzük Baumgartner Zsolt második versenyét. Tehát Zsolt ebben a pillanatban kezdte meg az időmérő edzést. 344,2, nézzék Zsenéhez képest, ebben benne van jócskán a Jordan technikai tudása is. Sikán nem volt rossz. A második mért ponton nagyjából ugyanannyi a hátrány a Zsenével szemben, mint amennyi Chiézáé volt, viszont Chiesa hibázott, és hát de jó lenne, ha Verstappent is meg tudná verni, hiszen Verstappen a mezőny egyik legrutinosabb pilótája, és az azért mérce, ha valaki Jos Verstappent legyőzi, ugye két hasonló tudású autóról van szó. Azért ne felejtsük el, hogy nem feltétlenül egyformák a taktikák, tehát lehet, hogy Zsolt jóval több üzemanyaggal megy, egyébként mi ezt tippeltük itt ketten Czolner Gyulával, hogy a Jordan azért egy eltérő taktikát választ a holnapi versenyre, Minardik általában nagyon kevés üzemanyaggal jönnek ki edzeni. Egyébként ezt mutatták a szabad edzések is, mert Zsolt a reggeli szabad edzésen lassabb volt, mint Chiesa meg Verstappen, de ennek lehet az az oka, hogy teli tankkal próbálták ki a Jordant, és ha jobban meg van rakva üzemanyaggal Baumgartner Zsolt autója, akkor nem fogja tudni elverni Jos Verstappen. Most jön be a célegyenesbe, Jos Verstappen ideje 1.25.078, attól elmarad Zsolt, Chiesát megelőzte, de Jos Verstappen nem tudta. Ki a versenyből még Itt pedig Baumgartner Zsolt kerékcserén, hát akkor két kerékcsere lett a dologból. Minden esetre egyébként Panis kiesésével így is előre lép Zsolt egy helyet, tehát a 12. jelenleg. Ott van Baumgartner Zsolt, Michael Schumacher mögött, a sárga Jordan Fordban, és én azt hiszem eddig elégedettek lehetünk Zsolttal, szépen terelgeti a Jordan Fordot, itt neki nem is az a feladata, hogy erőszakosan, nagy tempóban autózzon, hanem hogy behozza a célba a Jordan Fordot. Baumgartner Zsolt tehát befejezte Forma 1-es futamát, és ez nagyon fontos pályafutása során a második Forma 1-es versenyében célba ért, méghozzá a 11. helyen, ami nem rossz. Nagyon örülök, hogy bejelenthetem, hogy a 2004-es szezon Minardi pilótája Gianmaria Bruni és Baumgartner Zsolt. Ezekkel a szavakkal indította a Minardi vasárnapi sajtótájékoztatóját Paul Stoddart csapatfőnök. Minden akadály elhárult tehát Zsolt Forma 1-es szereplése elől, így az első magyar pilóta belevethette magát a felkészülés sűrűjébe. Egy nagyon kemény fizikai felkészítés van, mindenki a saját maga végzi, nekem is megvan erre a saját csapatom, és én úgy érzem, hogy nagyon fontos egy Forma 1-es pilótának, akinek ilyen nagy sajtóérdeklődés, médiaérdeklődés van, és ezzel együtt egyfajta nyomás, hogy ezt nagyon jól kezelni tudja, és szívesen ezt teljesen külön tudja zárni a versenyzésétől, és ez a fajta felkészülés is nagyon fontos. Több mint 4 napot töltöttem el megszakítással a Minardinak a gyárába, a székhelyén. Szerelőkkel sokat voltam együtt, és hát úgy gondolom nagyon jól sikerült beilleszkedni. Ugye, hogy olaszul tudunk kommunikálni, sokkal közvetlenebbek a szerelők, és ez egy nagyon jó dolog. A Minardi másik pilótájának véleménye szerint Zsolt mind emberileg, mind szakmailag kiváló társ, de vajon Baumgartner Zsolt mit gondol csapattársáról, Gianmaria Bruniról? Róla azt gondolom, hogy ő egy jó versenyző, akit utol lehet érni, mert máshol is sikerült utolérni már a pályafutásom során, és egy pici előnye van talán ezzel az autóval, de ezt be fogom tudni hozni, és onnantól kezdve pedig fej-fej mellett tudunk haladni. A sajtótájékoztató és a kötelező protokoll után egy kis szabad programra invitálta a Minardi a nagy érdeműt a Városligetbe. Több ezren gyűltek össze, hogy láthassák az első magyar Forma 1-es pilótát, sőt egyes szerencsések még néhány szót is válthattak Baumgartnerrel. A tömeg természetesen nem csak ezért verődött össze, hanem a bemutató miatt is, mert ha már Forma 1-ről van szó, akkor természetesen illik egy kicsit száguldozni.
A csapat kétszemélyes bemutató autóját ugyan nem a budapesti utakra tervezték, de a Minardi team mégis úgy gondolta, hogy ennyi kockázatot megér egy kellemes vasárnap délutáni látványosság. Az autóba kétüléses lévén Zsolton kívül utasok is beülhettek, és akinek ilyen szerencséje volt, mind úgy nyilatkozott a végén, hogy ezt a délutánt sohasem felejti el. Yeah, I'm rookie in Melbourne, but not rookie in Formula One because I did 2 races last year. Basically, after the season, I was trying to get to be in Formula One, and I was crossing in my mind this first day, this March 7th here in Melbourne, and I was focused basically only of that because I didn't need to deal with these background issues. I'm very happy to be here. Baumgartner Zsolt és a Minardi idei autóját látják, kedves nézőink, itt Melbourneben, mellettem Baumgartner Zsolt, az első magyar Forma 1-es pilóta, aki elmondja nekünk azt, hogy mik változtak az autón a tavalyi modellhez képest. Zsolt? Hát elsősorban aerodinamikai változtatások történtek. Az első vezetőszárnya az változott meg, a felület, a formák, és itt a leszorító felületet növeltük meg még plusz kiegészítőkkel, és ennek van még egy másik változata, ahol a szélei, a szélső szárnyak, azok változtak meg, ezeket fogjuk majd ma is kipróbálni, hogy erre a pályára melyik a jobb. Akkor menjünk tovább, menjünk az autó törzse felé, közepe felé, itt is történtek változások, mik pontosan? Hát itt az a változás történt a légbelömlő nyíláson, ennek a mintázatát változtatták meg, ami annyit jelent, hogy körülbelül egy 10 lóerőt sikerült ezzel az új formázattal nyerni a csapatnak, ami nem egy rossz dolog, és hát lényegében erre ezért volt szükség. És akkor megyünk tovább az autó hátuljához, közben Frank Tamás menedzser is itt van velünk, szóval ez pedig már itt a hátsó szárny. Zsolti, itt mik történtek? Szabálymódosítások szerint kellett módosítani, ami ugye azt jelenti, hogy meg kellett növelni ezt a szélső szárnyat, azért is láthatjuk, hogy túlnyúlik magán a szárnynak a végén, ami normálisan a szárny végét jelenteni, és ezekkel a résekkel még próbáljuk a leszorító erőt növelni, ezek azok a változtatások, amik itt találhatók. Zsolti, nagyon szépen köszönjük, és akkor jó munkát kívánunk a mai napra, és ne álljunk meg, menjünk tovább, mert Frank Tamás menedzser is itt van az autó mellett, ahogy már az előbb említettem. Jó reggelt kívánok! Milyen érzés menedzserként itt állni a Forma 1 szezonnyitóján egy versenyzővel? Úgy gondolom, hogy ez nem is az a kérdés, hogy egy versenyzővel, hanem tényleg ez egy történelmi pillanat, ezt már többször elmondtuk, de ez tényleg az, hogy egy szezon elején egy magyar versenyző ott lesz Melbournebe a szezonnyitón, és ez szerintem egy óriási dolog. Zsolttal beszéltünk már arról, hogy egy menedzsernek nagyon fontos feladata van abban, hogy esetlegesen egy versenyzőre ez nehezedő nyomást valahogy levegyen, vagy segítsen könnyíteni rajta. Ez igaz? Úgy gondolom, hogy a mi feladatunk az, hogy a Zsolt csak a Forma 1-re és a versenyre koncentráljon, és minden egyéb, ami körülötte van, azt megoldjuk. Sok sikert! Baumgartner Zsolt kezdi első teljes Forma 1-es szezonjának első időmérő edzését. Nagyon nagyot fékez Zsolti a célegyenes végén, megcsúszik az autó, de szépen kihozta! Már nem volt a füvön, jó, itt egy gyönyörűen csinálta. Bevállalós volt. Ez nagyon bevállalós volt. Na nézzük csak! De ez nem a... Igen, itt elfékezi, úgy van, ott a jobbos, itt már indul a hátulja, kicsit kinn a füvön, hát gázelvétel nélkül, ahogy az a nagykönyvben meg van írva, finom ellenkormányzással, ott a jobb első az áll, az most kockás is lett az a kerék, az utána úgy rász, hogy az csak csuda. Nézzük csak! Az kicsit széles lett, megmozdul a hátulja, kis ellenkormányzás, és tetszenek látni, a keréken látszik, hogy áll a gázon, és húzza ki. Arról beszélgettünk itt az utolsó 5-ös kapcsán, hogy a Jordan és a Minardi szemmel láthatóan különbözik a többi autótól, tehát annyira látszik rajtuk úgymond a fejletlenség, a kevés pénz, hogy a Jordan például a féktávon rettentően ideges volt, tehát amit mindenképp figyelni érdemes majd most az időmérő edzés, a második időmérő edzés alatt, hogy a két Jordan, amikor féktávhoz Bocsánat, közben a helyszínt láthatjuk, Zsolti megérkezett. Most tankolnak, hiszen neki most először kell kimenni, tehát neki muszáj most a Bok utcába tankolni, hiszen mindjárt el is kell kezdenie majd az időmérő edzését. Tehát a két Jordan az eszméletlen módon mozog féktáv alatt, ide-oda rángatózik az autó, nagyon ideges, amit pedig a Minardiról érdemes elmondani, de szerintem ez is szemmel látható volt. Úgy néz ki a két autó, mintha nem használnák a kipörgésgátlót, holott használják, hiszen azt még lehet idén használni. Ennek ellenére annyira fejletlen ez a program, vagy annyira rosszul van megírva,
hogy az autók csúszkálnak gázadás közben, amíg a többiek állhatnak a gázon. Lassabban reagál a kipörgésgátor? Így van, lassabban reagál, és ezért sokkal inkább megcsúszik az autó, és megpróbál kitörni. Nem egy kanyarba látszott Bruninál és Zsoltnál is, vagy egyszerűen ők nem tehetnek erről, ők ráhagyatkoznak a kipörgésgátorra, nyomják a gázt, és a kipörgésgátor nem dolgozik tökéletesen, míg a nagy csapatoknál nem látunk ilyen megcsúszásokat, tehát mint a sínen autóztak volna. Na nézzük a célegyenest, itt jön a célegyenesben, kezdi a gyorskörét. Itt a célegyenes vége, gyönyörű, hibátlanul megrajzolva. Az autó engedetlenségét most tökéletesen kordában tartotta az autót Zsolt. Szépen jön idáig, gyönyörűen. És most, mintha egy kicsit kevesebbet kéne brusztolnia az autóval, most könnyedebben jön a Minardi. Csak hát tetszenek látni, 276 km/h a top speedje, tehát a csúcssebessége. Ezzel nem tud Zsolt semmit csinálni, nem tud kiugrani az autóból és elkezdeni lögdösni. 300 fölötti csúcssebességeket mentek az autók ezen a mérponton. Ez pedig nem versenyző, hanem technika és erő kérdése. Bruni mutogat közben a boxban, valami nincs rendben a másik Minardival, valami gond van. Lehet, hogy nem indul be. Nem indul be Bruni autója. Itt jön Zsolti közben. Bruninak már lassan kint kéne lennie a pályán, hisz ő a következő. Bruninak már kint kéne lennie a pályán. Így van. Neki már a felvezető körét kellene teljesíteni, és érkezik a célegyenes bejáratához egy hibátlan körben Baumgartner Zsolt. És nézzük az idő eredményét. 1:36.81. És az előbb 32-t ment, ugye 7 másodperce volt lassabb, mint Barrichello, akinek 25-ös ideje volt, 25-3. Így van, tehát bő másfél másodpercet hozott az előző idején. Egy pillanatra azt láttam, mint hogy a Ralf Schumacher... Zsolti! Baumgartner Zsolt autója! Nem már! Baumgartner Zsolt a 22. időt autózta úgy, hogy különböző gumikeverékeket próbált ki. Az a gumikeverék, amit ide kaptunk most, amivel már a Ferrari Melbourneben is ment, az úgy néz ki, hogy elég jó, és valószínű, hogy holnap ezzel fogunk tudni menni, és ezt fogjuk választani. Lehetett látni a két fajta gumi, a kemény és a puha között hirtelen olyan időkülönbség volt, ha megfigyeltétek, hogy iszonyú, hát a középső szektoridőm az egy olyan 5 jobb volt, mint a Jimmy, úgyhogy nagyon jó a puha keverék, úgyhogy valószínűleg mellett fogunk dönteni, és lehet, hogy egy 3 kiállásos taktika lesz majd a versenyre, úgy néz ki. Zikella alatt mozgott a jetski, úgy, ahogy most Pantano alatt ez a Jordan. Na nézzük Zsolt teljesítményét. Pantanohoz képest mérjük az idejét. És már 2 tizeddel az első mért ponton jobb, mint Giorgio Pantano Baumgartner Zsolt. Jaj, de jó lenne, ha ezt meg tudná tartani, de nagyon jó lenne, ha ezt meg tudná tartani. Nagyon szépen csinálod, nagyon-nagyon szépen csinálod. Ott az a 0,2 másodperc még a második mérponton is. Jaj, de nagyon tudnék ennek örülni. És Zsolt sokkal... Jaj, de kár, de szépen megfogta, de kár. Ugyanaz, mint a Jordannel. Hát ha határon kezd valaki autózni ezzel az izével, akkor ez van belőle, pedig nem hibázott semmit Zsolt. Egyszerűen rátette az ívre az autót, csak hát ez nem akarja, nem akarja. Sajnos ott az a 0,2 másodperc az el is fogyott nagy valószínűséggel. Megvan! Na, ügyes! De milyen ügyes! Kapott 6 tizedet Pantano. Pedig hogy össze kellett szednie Zsoltinak azt az autót? Baumgartner Zsolt is szépet rajtolt. Lerajtolta Christian Klient, sőt Brunit is.
mi fiunkat, Baumgartner Zsoltot, aki hibátlanul teljesítette a szélsőséges körülményeiről híres Maláj nagydíjat, hiszen, hogy sokszor tetszettek látni, bőven 30 fok fölött volt a hőmérséklet, és 50 fok fölött a páratartalom. Ő is, az autó is végigbírta, ellenben az ausztrál nagydíjjal, ahol az autó megadta magát. Zsolt nem hibázott, azt tette, amit kellett, tanulta a pályát, tanulta az autót, és élete első Minardis versenyén tudta teljesíteni, azt gondolom, mindannyiunk nagy örömére. Vadonatúj pályával ismerkedtek a pilóták az első bahreini Forma 1-es nagydíj nyitónapján. A 20 versenyző és az 5 tesztpilóta közül Baumgartner Zsolt a 20. időt érte el. A Minardi magyarja a házi versenyt megnyerte, mert mindkét csapattársánál jobb időt ment. Érthető, hogy miért volt ilyen jókedvű Paul Stoddart csapatfőnök a szabadedzés után. Én úgy látom, hogy a mai feladat elsősorban, mint mindenhol eddig, az volt, hogy megismerjük a pályát, megtaláljuk a beállítást, az aktuális beállítást, mert nagyon nehéz megtalálni a végleges beállítást, mert a pálya az folyamatosan változik és folyamatosan javul edzésről edzésre, de úgy érzem, hogy ez a mai utolsó szabad edzés, ez tényleg jól sikerült a csapattársam elé, Bruni elé kerülni, ami egy jó dolog. Közben Zsolt elkezdi a mért körét, én meg akkor hagy utaljak vissza Dávid Sándornak azon szavára, miszerint komputerrel nem lehet lemodellezni egy pályát, hogy az a Hungaroring esetében sem jött össze. Most itt a bahreini pályán azt satszolták, hogy a versenyzők olyan 1.33-as köridőket fognak futni, ehhez képest Jensen Button eddig a leggyorsabb kör, melyet a ma reggeli szabadedzésen futott 1.29.5-ös ideje volt, tehát körülbelül olyan 3,5 másodpercet számolták el komputer alapján azt, hogy milyen autót lehet, vagy milyen időt lehet autózni ezen a pályán. De hát lesznek versenyzők, akik majd valóban 1.33-at futnak, és úgy gondolom, hogy Zsolt már az első részidő mérési pontnál tart, tehát például a két Minardi örülne, hogyha 1.33-as körre lenne képes, hiszen eddig a leggyorsabb Minardis kör az 1.33.800 volt, Gianmaria Bruni futotta ma délelőtt, Zsolt ennél 2 tizeddel futott lassabbat a tegnapi szabad edzéseken, de hát ez már versenykörülményekre tankolva egy jó időnek számítana Minarditól. Igen, ezek az autók most már meg vannak tankolva, ugye ne felejtsük el az új szabályokat, de mondjuk ez a része tavaly is már így volt, az autókon nem lehet módosítani az időmérő edzések után, tehát itt most már azzal az üzemanyag mennyiséggel és azzal a gumival autóznak a versenyzők, amelyeket majd fognak használni a vasárnapi futamon. Zsolt tehát, hogyha bejönne 1.35 alá, az már mindenképpen, én azt mondom, hogy szép teljesítmény lenne. Természetesen itt is megvan az a 4-5 másodperces különbség az elsőkhöz képest, amelyeket a elmúlt pályákon láttunk. Egyébként Zsolt mindig a második időmérőn ment jobbat, eddig az ausztrál és a maláj nagydíjon is, tehát megvan minden esélyünk arra, hogy az 1.35-6.32-n javít. Ezúttal nem. 1.35, 7.87. Igen, azt akartam mondani. Mi történik itten? Ott folyik valami. Igen. Elfüstölt a motor. Hát ez nem Zsolt hibája volt. De kár érte. Rendhagyó lesz a mai pályabemutató, hiszen Baumgartner Zsolttal 2 olyan kanyar kombinációt nézünk meg közelebbről, ahol 1994-ben tragédiák történtek. Itt ezen a helyen vesztette életét Ayrton Senna 1994-ben a Tamburello kanyarban, a 3-szoros brazil világbajnok. Azután, az eset után egyből megváltoztatták ezt a kanyarkombinációt. Milyen volt, milyen lett, és ennek a mostaninak mik a jellegzetességei, Zsolt? Hát tettek bele egy lassítót, ami végül is ez a szakasz itt. Előtte ez a gyors szakasz csak egy ilyen enyhe kanyargörbülettel jött bele ebbe a kanyarba, és ezért volt ez nagyon gyors, de így most a versenyzőket egy 300 feletti tempóról egy nagy fékezésre készteti, és itt a rajtnál az első körben azért szoktak csetepaték lenni. A Tamburello után a Villeneuve kanyar kombináció következik, ahol szintén 1994-ben Roland Ratzenberger, az osztrák pilóta vesztette életét. Zsolt, erről a kombinációról mit kell tudni? Hát ez egy nagyon gyors bemenetellel kezdődik, ahol szinte a kanyarban vált vissza az ember, és igazán egy ideális ív van, és utána jön egy lassabb kanyar, egy olyan lassú, mint mondjuk a Tamburellónak az első kanyarja, úgyhogy nagyon fontos az, hogy az ember ne érkezzen meg túl gyorsan, mert akkor annak nagyon rossz lesz a kijárat, és utána megint egy egyenes szakasz jön. Zsolt, köszönjük szépen a pályabemutatót, további jó pályabejárást a csapattal. A mai utolsó szabadedzésen Baumgartner Zsolt a gumifalnak csapódott, és ennek következtében a T-Carba, azaz abba a bizonyos plusz autóba ült bele.
Jól túl vagyunk az első két szabad edzésen itt Imolában. Ha jól tudom, akkor rengeteg mindent próbálgatatok, új alkatrészeket, új dolgokat az autón. Mik voltak ezek, és hogy ment a két szabad edzés? Hát különösen elsősorban egy nagy köszönettel tartom a csapatnak, hogy ezt ilyen gyorsan, ugye köztudott, hogy egy másfél hete ért véget az a szélcsatornás program, aminek az eredménye ide átjött, és nagyon rövid ideje volt a csapatnak elkészíteni ezeket az alkatrészeket, és hát még ma reggel, vagy is együtt láttuk, amikor készültek az én alkatrészeim. Az első alkatrésszel már Bruni tudott menni a mai reggeli edzésen, én pedig délután, és tényleg nagyon gyorsan kicserélték, úgyhogy ez egy nagyon pozitív dolog volt, és hát az eredménye is meglett, mert utána egy elég nagyot ugrottunk, úgyhogy ennek nagyon örültem. Tehát Baumgartner Zsoltot látjuk a pályán. Ahogy azt már az előzőekben hallották, ez a tartalékautó, amivel Zsolt nekivág az egykörös megmérettetésnek. Ez a célegyenes végén kezdődik az a bizonyos Tamburello kanyar, aminek az átlagsebessége 300 km/h körül van. Itt van ez a lassító, amit beépítettek ebbe a pályába. Eddig hibátlanul megy Zsolti. Sajnos ezzel az autóval, ha nem a tartalékautó, hanem az éles versenyautója, akkor is nagyon kell küzdeni. Lehet látni a kormánymozdulatokon, hogy az autó irányítása nem oly precíz, mint mondjuk egy Ferrari, vagy egy Williamsé, vagy akár ebben az évben a bár Hondáké. Az előbb lehetett látni az első szektorban a mért időt. Jelen pillanatban a nem hivatalos pályarekord 1 perc 19,805 másodperc, és Juan Pablo Montoya nevéhez fűződik, aki az előző edzésen, az előző időmérésen futotta ezt. Ez az eddigi leggyorsabb kör, amit ember teljesített itt az imolai versenypályán. Na nézzük Zsoltit a második időmérő ponton. 53.845, itt az autója kifordult ugyanott, ahol az előző edzésen összetörte az autót, lehet, hogy még benne maradt az a momentum, de most szépen megfogta, nem csapódott neki a falnak, ugyanis ott annál a balesetnél, ahogy az előbbiekben látták, és az autója hátója csúnyán megsérült. Zsolti most összeszedte az autót, és karcolás nélkül behozza. Megmondom őszintén, hogy a végeredmény szempontjából nem sokat vet a latba, mert azzal, hogy a tartalékautóval indul, egyébként is 10 helyen hátrébb sorolták volna a rajtrácson. Nem valószínű, hogy az eredménye az annyit javult volna, hogy ne az úgymond utolsó helyek egyikéről kezdje a versenyt. Komputerünk szerint az első kerékcserét követően Baumgartner Zsolt megelőzte Gianmaria Brunit, és Zsolt a 18., Bruni pedig a 19. Zsolt. Itt jön Zsolt, így van. Zsolt Bruni előtt Imolában, az nem rossz. Igen. Bruninak a hazai pályája, de gyönyörű lenne, ha ez így maradna. Minardi, azt hiszem Bruni. Vége. És vége. Ugye ez Bruni, nyugtass meg, Bruni, jó. Magyaráz nagyon a szerelőknek, de nem úgy tűnik, hogy... Csak most nehogy Zsoltinál is valami jelenség megjelenjen, mert a Minardi az párban szokott megpusztulni. Igen, Bahrainben is ez volt. Tehát most jó lenne, hogyha Zsolt végigbírna ezt a futamot. Hát Zsolt egy dolog, Gyula, drukkolja Minardinak is. Igen. És Baumgartner Zsolt, ott van célbért Baumgartner Zsolt. Bizony, a 15. helyen Zsolt bejött. A 15. helyen azt gondolom, hogy ez Zsolt eddigi legjobb versenye volt, azon egyszerű oknál fogva, mert nem csak végigment, hanem a verseny egy adott periódusában a saját csapattársát is megelőzvén. Imolában 2 kanyart mutattál be nekünk, most egy kanyarnál állunk, és annyira új, hogy még a háttérben dolgoznak az emberek. Milyen változtatás történt itt Spanyolországban? Hát ez a 10-es kanyar, amit lényegében előbbre hoztak egy pár méterrel, és sokkal élesebben kell venni ezt a kanyart, sokkal lassabb, viszont így egy olyan durván 300 méterrel rövidebb lett a pálya, ami azt jelenti, hogy így az idők is gyorsabbak lesznek, mint tavaly voltak, de tényleg nagyon le kell lassítani, és eléggé furcsa, most így jöttünk szemből, nagyon nehéz látni azt, hogy igazából hol kell befordulni, főleg annak, akinek be van idegződve mondjuk a régi pálya. Igen, hogy nagyon sokszor voltál már ezen a pályán, sokat versenyeztél rajta. Mennyire lesz neked ez nehéz megszokni egy F1-es autóval? Én úgy érzem, nem lesz nehéz, és gondolom biztos fognak különböző fajta felfestéseket még csinálni, hogy a versenyzők ezt ne nézzék el, és el fogják helyezni a megfelelő referenciapontokat a fékezésekhez,
Nem hiszem, hogy nagyobb gondot jelent. Egy picit talán számunkra nehézkes az, hogy a pályadőlése miatt elég rossz lesz a trakciónk, úgyhogy itt sokat kell majd dolgoznunk az autó beállításán. Majd sorsoláson vettél részt és nyertél. Hol voltál ma? Hát ma kisorsoltak a dopingvizsgálatra, ami egyből a szabad edzés után volt, és egy órával utána kellett megjelenni. Hát és úgymond ott a váróban jelen voltunk, míg várakoztunk, addig a 3 Bristolos pilóta ült ott, akit kisorsoltak. Ez volt Massa és Michael Schumacher, meg én, és beszélgettünk a mai napról. Ők is ugye a gumikban különbözőféle tapasztalatokkal rendelkeznek, úgyhogy egy kis eszmecsere volt, amíg várakoztunk a vizsgálatra. Baumgartner Zsolt érkezik a felvezető kör végére, és aztán kezdi majd meg a gyors körét. És most indul el az óra. Az élmezőny olyan 1.15-1.16 körüli időket autózik, Zsolt 1.20 körüli időket autózott eddig a hétvégén. 313 km/h sebességgel ment a célegyenes végén a mért ponton Zsolt. Eddig hibátlan. Szépen íven tartja az autót. És most, mintha egy kicsit kevesebbet citálna ez a Minardi, nem Gyuszi, te is úgy látod, ugye? Új aerodinamikai elemeket kaptak, lehet, hogy ez az oka annak, hogy valamivel jobb az útfekvés, és talán könnyebb lesz kezelni az autót, mint ahogy azt láttuk az eddigi futamokon. Sokkal jobban mozgott Zsolt alatt a versenyautó eddig, most egy kicsit stabilabb, egy kicsit precízebben irányítható. Nagyon nehéz ezeket az autókat, már mint a Minardikat kordában tartani. Egy pillanatra megállt az ütőben, nem Zsolti nagyon kiszélesítette a pályát, de gyönyörűen tartotta, ott nem vette el a gázról a lábát. Szélesen a kerékvetőn autózik, minden centiméterét kihasználja a pályának. Nézzük a második mérpontot, 56.466 az idő eredménye. Eddig nem hibázott Zsolt. Verőfényes napsütés, tömött lelátók Barcelonában, a Forma 1 legelitebb tesztpályáján. Zsolti idáig gyönyörűen jött, itt megmozdult egy picit az autót, elvesztett 1-2 század másodpercet, az idő eredménye 1.21.470. Az edzés előtti információk alapján Zsolt nehéz autóval vágott neki az edzésnek, tehát az ő taktikája az, hogy az elején nem akar kijönni, tankolni, míg csapattársa Bruni az valószínűleg egy jóval könnyebb autóval kezdi meg az időmérő edzést. Bruni is, nem, Zsolti. Most jött ki Baumgartner Zsolt. De az ő kis vállát, Baumgartner Zsolt. Bent a sótarányban szerintem kicsúszott. És sárga zászló. Jaj, de sajnálom. Igen, itt Bátor is itt rontott tegnap, ez a gyors jobbos. Nézzük csak. Érkezik. És ott a sóderány megfogja, és nem tud mit csinálni. Baumgartner Zsolt köre. No nézzük, mire képes Zsolti. 1.20-115 volt át Bruni ideje, jön a jobbosba, nagyon szépen eltereli az autót, jön felfele az emelkedőn, itt már ő is kitolja a szemét. A balos, és abból jön itt a Casino téren a jobbos. Eddig nagyon szép, egy kicsit korrigálnia kell, ott megcsúszott az autó hátulja, össze kellett szednie. Itt érzésem szerint 1 vagy 2 másodpercet elvesztett, de még így is 51.000 másodpercet Zsolt vezet Bruni előtt az első mérponton. Érkezik le a lőzbe, csak így tovább Zsolti, csak így tovább. Jaj, itt is megcsúszott egy kicsit, Na de nézzük a tempót. Ahhoz képest, amit Bruni autózott, érdemes lesz megnézni a második időmérő ponton Zsolt teljesítményét. Itt van az alagútba. 51.000 másodperc, hát az egészen elenyésző különbség, de vezetett Zsolt az első mért ponton. Itt van lent a sikánban, egy picit elemelkedik az autó jobb eleje, és aztán jön lent, ez egy sajátságos fedélzeti kamerakép, itt már lent van a rakparton Zsolt. 21.000 másodperccel lassabb, de csak 21.000 másodperc. Hajszán választja el Brunit és Baumgartner Zsoltot. Érkezik a rászkázban, na most még egy kicsit itt komolyan kéne lennie, itt még egy kicsit oda kéne taposni Zsolti, és meg lesz az. Meg tud az lenni, 21.000 másodperc összesen a különbség, nézzük, 1.20-115 Bruni ideje, ehhez képest Zsolt, megvan neki, megverte. Úgy van Zsolt. Gyönyörű. 55.000 másodperccel odavágott neki.
Ez ugyan nagyon-nagyon pici ez a különbség, de nagyon szép gyorskört autózott Zsolt. Lehet látni, hogy tulajdonképp határon megy ezzel az autóval. Azt a tempót autózta ki belőle, amire ez az autó képes. Sato! Itt jön Sato a 4. helyen. Mit művelt a két Renault és a két Bár Honda? Állva hagyták a mezőnyt hátul, ha minden igaz, talán az egyik Minardi volt? Igen, sajnos úgy láttam Zsolt elkezd lassulni. Igen, a Zsolt autója volt. Közben Baumgartner Zsolt így már a 10. Hát de szép lenne egy pont, Gyula. Hát de szép lenne egy gyönyörű pontocska. Egy Forma 1-es pontocska Baumgartner Zsoltnak. Ezt most már drukkoljuk ki. De hogy? Hát ügyesen, kezdj el drukkolni. Mondj ott hajrá Zsolt. Hát csak egy Ralf Schumachert meg egy Paniszt kéne meg. Nem, csak egy Paniszt kéne meg. Nem. Még egy Ralf Schumachert is meg kéne előznie ahhoz, hogy pontszerző helyen legyen. Ralf Schumacher az utolsó a pontszerzők között. Baumgartner Zsolt pedig jelen pillanatban a 10. helyen, a 10. kitűnő helyen autózik. Zsolt idáig nagyon okosan, nagyon kimérten ment ezen a pályán. Itt, ha valaki elkezd eszetlenkedni, akkor láttuk, hogy milyen végeredménnyel járhat. És ez a két versenyző, az egyik Williams, Ralf Schumacher autója megadta magát. A 9. helyről sikerült kiesnie, Baumgartner Zsolt ebben a pillanatban a 9. Baumgartner Zsolt a 9. Még egy pozíció és Zsolti élete első Forma 1-es pontját meg tudja szerezni. Baumgartner Zsolt a 9., az pedig neki is pályafutása legjobb helyezése. Hiszen Zsolt Monzában még a Jordannel volt 11. A monakói 9. hely után az újoncok között az első helyre léptél föl. Hogy érezted a mai napot? Ez mindenképp egy nagy dolog, hogy Monakóban sikerült célba érni, ez egy nagyon nehéz verseny, de visszatérve ide a Nürburgringre, nagyon örülök neki, hogy egy ilyen jó napot sikerült zárnunk. Magunk mögé tudtuk taszítani a két Jordant, az első szabad edzésen a csapattársam előtt tudtam végezni. Talán még az jobb lett volna, hogy most itt a második edzésen a második szektorban nem tart föl Massa, és akkor még egy picivel jobb kört is tudtam volna autózni. De úgy érzem, hogy sikerült egy jó balanszt megtalálni, még a végső versenystratégia az hiányzik, mert egyelőre nagyon használódnak a gumik, úgyhogy meglátjuk, hogy ez holnap hogy lesz, és attól fog eldőlni, hogy 2 vagy 3 kiállással fogunk-e taktikázni. Itt pedig Zsolt érkezik, és kezdi meg a gyors körét. Na nézzük Zsolt teljesítményét. Reméljük, hogy át tudta örökíteni a Monte Carlói formáját. Bőséggel 1.34-en belül autózott az előző gyors körben. Ehhez képest kell nézni a mostani teljesítményét. Monte Carlo óta sikerült új kormányszervót belerakni ebbe az autóba, mint ismeretes. Ott nem használhatott szervót, mert a pénteki edzésen, illetve a csütörtöki edzésen összetörte az autót, eltört a szervó. 3 másodperccel gyorsabb volt az első mért szektorban sajnos Bruni. Gyerünk már, gyerünk már, gyerünk már! Azóta azonban a csapat beszerezte a szükséges alkatrészeket, és most teljes értékű Zsolt Minardia. Nézzük a második mértponton, itt egy picit megcsúszik az autó hátulja, de szépen fogja meg Zsolt. Láthatóan nagyobb mennyiségű üzemanyagot tankoltak Bruni és Zsolt autójába is. Szerintem 2 kiállást fognak tervezni a holnapi versenyre. Ettől egy kicsit nehezebb az autó, mint az előző edzésen volt. És az időeredmény a második mértponton, ott az a 3/10, sajnos ott az a 3/10, pedig azt valahogy le kéne dolgozni, de szerintem már kevés az idő, kevés a hely Zsolt számára ahhoz, hogy megverje Brunit. Szépen dobja át a kerékvetőkön, a Minardi érkezik a célegyenes bejárati ívéhez. 1.34.022 Bruni ideje, ehhez képest Zsolt ideje. Nem lett meg. Megmaradt a 3/10. Megmaradt a 3/10. Alonso elől húzódik le Baumgartner Zsolt. És Alonso tempózik tovább a 6. helyen.
Baumgartner Zsolt ismét befejezett egy Forma 1-es versenyt, a 15. helyre hozta be a Minardit. A Minardi magyar versenyzője Baumgartner Zsolt mindkét edzést a 22. pozícióban zárta, délelőtt 1:18.959 volt az ideje, délután pedig 1 perc 16,981 ezred másodperc. Nem ismerik a pályát, úgyhogy leginkább az volt a fontos, hogy minél többet a pályán maradjak. Ennek nagyon örülök, hogy ez így sikerült. Sajnos a legvégén egy picit beragadtam, azt hiszem az egyik bárautó mögé, és a gyorskörömbe ezért feltartott, de elég jó úton haladunk abban, hogy megtaláljuk a jó beállítást. Nagyon örülök annak, hogy nagyon kicsi a különbség az elejéhez képest. Ez azt jelenti, hogy itt sokkal jobb esélyeink lehetnek, úgyhogy bízom benne, hogy holnap még tudunk javulni, és akkor egy jó időmérést fogunk tudni produkálni. Aerodinamikai csomag ide vagy oda, Minardi továbbra is, még a Jordannel szemben is jelentős hátrányban van. No, most kezdi meg Zsoltát a mért körét. Itt jön majd az elején egy sikán, egy bal-jobb kanyar kombináció. Ezt még Gianmaria Bruni az előző edzésen bevett, és itt állt meg Bruni autója. Zsolt itt most szépen továbbment, tehát úgy tűnik az ő autójával minden rendben. Reméljük, hogy gond nélkül végigcsinálja Baumgartner Zsolt ezt a kört. Először jár ezen a pályán, ezt is hallhatták tőle, hiszen a montreali pálya. És egyelőre gyorsabb Zsolt, mint az első időmérő edzésen, 2 tizeddel jobb az első részideje az első időmérőn futott köréhez képest, tehát lehet, hogy ez az idő, ez javítható, ez az 1:17.903, amit még egyszer mondom, mégis nem számít bele ebbe a sorrendbe, csak a rajt sorrendet, illetve az edzés sorrendjét döntött el, ez az az idő, ami fontos és ami igazán számít majd. Most Zsolt a második időmérő pont fele halad, 292 km-es sebesség, hát itt a nagyobb bőven 300 fölött, és látott, hogy egy pillanatra Zsoltnak ellenkormányoznia kellett, hogy megcsúszott a Minardi feneke. Itt pedig a leghosszabb része a pályának, a legcsúcssebességet itt érik el a versenyautók. 344 km volt, Ralf Schumacher volt a leggyorsabb a mai nap folyamán. Ehhez képest Zsolt mehet olyan 330 körül, itt van az utolsó sikán. És nézzük Zsolt idejét, tehát 1:17.903 volt az első időmérőn, ehhez képest jobb, de mennyivel? 9 tizeddel, 1:17.064. Ez nem rossz. Mindenképpen javított Zsolt, de úgy tűnik nem maradt állva senki. Takuma Sato és Gianmaria Bruni, valaki mégiscsak ott volt, vagy Zsolt. Baumgartner Zsolt. Ajaj. Valami. Indítsd el. Júj. Montoya. Baumgartner Zsolt befejezte a kanadai nagydíjat, és a kizárásokat követően a 10. helyen zárta a versenyt. Zsolt, rengeteg szurkolód van itt is, nem csak Montrealban, hanem itt a másik tengeren túli futamon is. Milyen érzés magyar szavakat hallani és magyar zászlót látni itt a pitlénen, Indianapolisban? Ez nagyon jó, ez nagyon közeli egy olyan érzéshez, mintha a hazai pályán mennék, úgyhogy, és ha azt teszek, itt a mellettünk lévő magyarok Floridából autóztak ide föl, úgyhogy ez egy nagyon nagy elismerés és egy nagyon nagy tisztelet számomra, úgy érzem. Úgy tűnik, hogy a magyarok biztatása pozitívan hatott Baumgartner Zsoltra, hiszen a Minardi versenyzője a szabadedzés legvégén egy egészen jó időt autózott, pontosan 1 perc 13,384 ezred másodpercet, ami a 18. helyet jelentette Baumgartner Zsolt számára. Tulajdonképpen azt gondolom, hogy mondhatjuk azt, hogy majdhogy nem az eddigi legjobb hétvégéje eddig Zsoltnak, hisz a tegnapi és a mai napon nagyon kiegyensúlyozott, jó teljesítmény nyújtott. Természetesen a technikai korlátokról nem szabad megfeledkezni, ami a Minardi. Kezdődik a gyorsköre Zsoltnak. Ami igazán nem sikerült, az az első időmérő edzés. 321-et mért a komputer. Nézzék meg, hogy ezzel az autóval itt ebben a kanyar kombinációban már mennyit kell dolgozni a Zsoltnak, miközben a Ferrari versenyzői mondjuk, vagy a márhondások azok alig moccantanak egy picit a kormányon. Zsoltnak folyamatosan korrekcióra van szüksége, hogy az úton tudja tartani ezt az autót. Ha 1:13 körül időt tudna menni, az nagyon csicsa lenne, annak nagyon tudnék örülni. Lényeg, hogy
hogy 1.14-en belül kéne tartani az időt, itt is korrigálnia kellett. Hát ez az autó, ez nem egy élmény. És mindent megpróbál vele, de hát folyamatos birkózás van, hatalmasat fékez. Érkezik a kigyorsítási részhez, innen jön már rá az ívre, az oválpálya része következik, és aztán érkezik meg itt az oválból a célegyenesbe, most a döntött kanyarba. Itt az egyenes, és az idő eredménye, hát ez génge. Ez génge. Sajnos azt kell mondjam, hogy a legrosszabb helyen hibázott Zsolt a legnagyobbat. Pont az utolsó kanyarban, ami rávisz arra az ívre, ahonnan már padlógázzal jönnek végig, pont ott láttuk azt a füstölős fékezést, úgyhogy a kigyorsítás ott rossz volt, és ettől még rosszabb az ideje, mint az első mért edzésen. Több tized. Az sok volt ott, majd talán mutatják azt is, nem erre gondolok. Erre, itt van, ez az utolsó kanyar, ami után padlógázas szakasz következik. Ezzel Baumgartner Zsolt a 9. Ezzel Baumgartner Zsolt a 9. Az első 8 helyezett kap pontot, és még van 12 kör hátra. Viszont jelezni szeretném, hogy majdnem pontszerző helyen van Zsolti. Kérem szépen, 9 körrel a verseny vége előtt Mihály Schumacher vezet, Rubens Barrichello második, Takuma Sato a harmadik, aztán Trulli, Panis, Räikkönen, Coulthard, Fisichella és Baumgartner a sorrend. Nem akarok pimasz lenni, de valamelyik McLaren most eldurranhatna. Ne légy rossz indulatú, Gyula, kérlek. Még van 8 kör hátra a versenyből. Még bármi történhet. Például eldurranhat egy McLaren. Ennek a 9. helynek egyébként Trulli autója? Nem, Fisichella? Igen. Fisichella? Hát ott a pontocskánk! Jaj, könyörgöm! Szegény Fisichella! Pontja lesz a fiúknak! Ha-ha! Csak menjen végig. 6 kör! Jaj, de boldog lennék! Zsolti, könyörgöm! Itt van. Ő az, mutatják! Jó van, nem a 9. 8. lesz az! Jaj! Hát de szép! Jaj, de szép! Gyere! Jaj, de aranyos! Forma 1-be pont, Gyuszi? Nem hiszem el. Várjuk ki ezt az 5 kört, mert ez a verseny, ez... Itt már minden volt. Nem véletlenül mutatják. Igen, mutatja. Ott van Fisichella, ott van, meg úgy van, index, gyerünk. Szegény Fisichella. Hát, gyönyörű. Jaj. És Zsolt a képen körök óta, vagy másfél kör óta. Gyönyörű. Hölgyeim és uraim, a magyar autósport történetében elképzelhető, el ne kiabáljuk, hogy pont lesz Forma 1-es autóversenyen. Baumgartner Zsolt jelen pillanatban a 8. Mögötte Mihály Schumacher. Ez sokat számít, ez nagyon sokat számít. Fú, de mennyit. Sporttörténelem lenne itthon, Gyula. Egy köröcske. És a komputerünk kiírta! Hölgyeim és uraim, a magyar autósport történetében az első pontszerző Baumgartner Zsolt Forma 1-es autóversenyen a 8. helyen jött be ezen a futamon Baumgartner Zsolt, és ezzel megszerezte élete és Magyarország első Forma 1-es pontját, ott van a háttérben. Júj, de jó! Ez nagyon. Ott van Zsolti! Did you just win the Grand Prix? No, I scored a point, and for our team, for us, it's a great thing. So we are really happy, as you could see, as it's a great thing. This is a bit of history, isn't it? First Hungarian driver ever to score a point in the World Championship. Yeah, that's right. I'm really happy. We were really close in Monaco,
but I'm very happy that finally here in Indy we could score the point. It was very pleasant and very good. Does happy sum it up for you, Paul? I don't think it's a big enough word, is it? Fantastic, Lou. I mean, when a team like Minardi scores a point, it's always cause for a celebration, but when a guy scores a point who's been really hanging in there race after race with reliability, we got so close in Monaco, now to get the point here, fantastic. Azt hiszem, egy Toyota is lelassult, egyszer az egyik Zaubernak lett defektje, akkor utána a végén kezdett problémája lenni Fisichella-nak, úgyhogy kezdtem sejteni, hogy közeledünk a ponthoz. Mi akkor kezdtünk igazán hinni abban, hogy pontot szerezhetünk, amikor Mark Webber autója kigyulladt, és Zsolt feljött a 9. helyre. Megint ugyanabba a helyzetbe kerültünk, mint Monacóban. Egy helyre voltunk a pontszerzéstől, csak itt még hátra volt 10-12 kör. Ekkor arra gondoltam, hogy a két McLaren nagyon megbízhatatlan, és vagy velük, vagy valaki mással történni fog még valami. A köridőkből azt már láttuk, hogy Fisichella két szektorban is 30 másodperccel lassabb volt, mint az élboly, azaz tudtuk, hogy bajban van, csak abban nem voltunk biztosak, hogy Zsolt le tudja dolgozni a vele szemben lévő körhátrányát. Aztán később kiállt, így ez már nem volt többé kérdés. Mindenki tudja, hogy komoly anyagi gondjaink vannak, éppen ezért mindenki örömmel veszi, ha a legkisebb, a legszegényebb sikert ér el. Na, ezért ilyen népszerű ez a pont. Most szerintem egyáltalán nincs különbség a között, hogy most kivel ki mennyire van az a másik versenyző autójához közelebb. Most az egész csapat nagyon örül, mert ez az egész csapatnak egy siker, mert 2 évig dolgoztak, úgymond, hogy megint eljussanak arra a pontra, hogy pontot szerezzenek. Számunkra egy pont annyit jelent, mintha a dobogón állnánk. Utoljára 2 éve Melbourneben sikerült ez a bravúr. A Mark Webber által akkor szerzett 2 pont felért egy győzelemmel. Most azt kell mondjam, nem szerzünk pontot, ha nincsen Zsolt. Ha korábban tippelnem kellett volna, hogy kiviheti véghez ezt a bravúrt a csapatban, akkor is Zsoltra tippeltem volna. Nagyon kiegyensúlyozott teljesítményt nyújtott idáig. Sokszor azt a kritikát kapja, hogy nem elég gyors, de ez nem igaz. Csak meg kell nézni azt a technikát és azt az anyagi hátteret, ami mögöttünk áll. Arra a pilótára, aki a Minardival pontot tud szerezni, az emberek emlékezni fognak. Egész érdekes volt ez a két szabad edzés, ugye az eső mindkettőbe beleszólt, és tarkította az eső a két tréninget. Az elsőn a 15. nagyszerű helyen végeztél, aztán most a 24-en. Hogyan értékelnéd ezt a két szabad edzést? Mi volt a fő feladat ma a Minardinál? Hát nehéz volt bármit is csinálni, mert az időjárás tényleg nagyon összezavart mindent. Hál' Isten az esős szakaszon 4. leggyorsabbak tudtunk lenni, ez nagyon jó. Úgyhogy sajnos most itt a végén nem sikerült már kivenni még egyszer száraz gumival, ami megint csak jobb lett volna, de nagyon örülök, aztán utána sikerült tényleg egy ilyen 19-6-os időt menni, de hát még ez is nagyon irreális, mert még a pálya javulni fog, úgyhogy ez biztos a holnapi nap folyamán jobb lesz. Jó élmény, egy kicsit hullámvasúthoz hasonlíthatnám belülről, amit átél ilyenkor a pilóta. Itt pedig már Baumgartner Zsolt következik. Zsolt 1.18.1-et futott az első mért edzésen, viszont a ma reggeli második szabad edzésen volt egy 1.16.8-as ideje, és azzal a 16. helyen végzett a mai második szabad edzésen. Hozzá kell tegyük azonban, hogy Bruni autója elromlott, tehát Gianmaria Bruninak nem is volt esélye arra, hogy jó időt autózzon ma reggel, illetve ma délelőtt. Na nézzük Zsoltot, 1 másodperc Barrichelloval szemben a hátrány, ez nem rossz, mert az első időmérő edzésen ezen a ponton már 1,4 másodperc volt a hátránya Zsoltnak az akkor vezető Michael Schumacherrel szemben. Hoppá, egy kis megcsúszás. Az első mért edzésen is volt Zsoltnak 2-3 csúszása, de hát látható, hogy ezt már megszoktuk, nem könnyű ezt a Minardit kézben tartani. A középső szektor következik. 2,4 másodperc, még ez sem rossz, mert az első időmérőn itt 2,8 volt a legjobb időhöz képest Zsolt hátránya. Úgy tűnik, hogy ez a kör jobb lesz Baumgartner Zsoltnak. Most jön az új részen, a pálya hátsó részén, egy hosszú egyenes, majd jön egy jobb kanyar, és aztán az a nagyon nehéz lassító a végén ki, a magas rázókövek miatt elpattan az autó, de Zsolt szépen átjött rajta. Ez pedig már Gianmaria Bruni. Igen, nem láttuk a befutóját Baumgartner Zsoltnak. Hát ez... Hirtelen beültünk Bruni autójába, aki a felvezető körén van. Mindenesetre Zsolt köre 1 különbséggel ugyanannyi volt, mint az első időmérőn.
Tehát valószínűleg ők már például azt a taktikát próbálhatták az első időmérőn, amivel a versenynek nekivágnak, és amivel most végül is a második kvalifikáción is vezettek. Baumgartner Zsolt látott, hogy nem csak Pánis, hanem Bruni mellett is elment, ott középen a sárga sisakban Zsolt, úgyhogy a 18. helyen kezdte a versenyt. Talán hoppá, Zsolt. Mi történt? Ajjaj. Sárga zászló, mivel hogy Zsolt a bukótérben van. Ja, itt van. Zsolti. Jajjaj, de kár. A szabad edzésen Baumgartner Zsolt az utolsó, a 25. időt autózta, 1 perc 23,436 ezred másodpercet. Ez azt jelenti, hogy Kimi Räikkönen pályacsúcsához képest majdnem 5 másodperc Zsolt hátránya. Sajnos a második edzésen a gyors körömmel volt egy kis műszaki probléma, ahol váltóiva volt az utolsó kanyarba, ahol addig elég sokáig, addig egy ilyen 3-4 előnyöm volt a csapattársaimhoz képest, úgyhogy ez egy jó kör lett volna, ma ez nem jött össze, de igazából a fontos lesz, a holnapi nap lesz. Az volt nagyon fontos, hogy találtunk egy jó beállítást, aminek nagyon örülök, és ez egy jó optimizmust ad a holnapi napra. Feszülten figyeli, ott már láthatják, jaj, de közelednek azok a csúnya felhők. Gyula, nekem van egy olyan érzés, ami nem fog esni az edzés végéig. Na, benne van, bár azért lepődnék meg, mert azért a Form 1-es csapatoknál elég komoly hangsúlyt fektetnek a időjárás figyelésre, és ekkora bakit, tehát hogy így elnéz az összes csapat, mert hogy mindenki lassított az első időmérőn. A kulcsot most mondtad ki, az időjárás figyelése, de megváltoztatni nem tudják. Tehát, hogy a szél egy picit arrébb kezdte fújni azt a felhőt, akkor hiába mondták Dave Richardsnak, hogy 25 kör jön, nem jön. Na nézzük Zsoltot, az első mért ponton 2,1 másodperc a hátrány. Ez picit sok. 1,5 másodperc volt itt az hátrány az első mért edzésen Buttonhoz képest. Rosszabb volt az első szektor, vagy csak jobban meg van tankolva a Minardi. Mindenképpen lehet, hogy egy jobban megtankolt autót is láthatunk Zsolt esetében, hiszen Silverstone az a pálya, ahol egy kétkerékcserés taktika tűnik a legideálisabbnak, és az azt jelenti, hogy legalább 20 körre kéne tankolni, 18-20 körre az autókat az elején, úgyhogy valóban ez is közre játszhat. Itt meg már 4,7 másodperc. Igen, ez rosszabb lesz. Zsolt első köle 1.23.116 volt az első mért edzésen, és jobbak voltak a szektor idejei. Valamivel rosszabb lesz, mint az előző, igen. 1.24.117, egy másodperccel rosszabb, mint az első mért edzésen. A mai nap az mindenképpen egy szomorú nap, mert sajnos egy tragikus halál történt a csapatban. A csapatban a második ember halt meg, aki igazából Paul Stoddard után a második ember, és ő vezényeli leginkább a csapatot a verseny hétvégéken. Úgyhogy emiatt ki is kellett hagynunk az első szabad edzést, ami egy picit kihatással volt a mai teljesítményünkre. Nézzünk vissza, Zsolt autója füstöl. Ne álljál már meg! Ugyan már! Hát pedig motort is cseréltek benne. Motort cseréltek, igen. Bruni és Baumgartner! Zsolti, jó! Na, mi lett a vége? Úgy tűnik, hogy Bruni maradt ott, de Zsolti ott bebújt szépen. Az szép lett volna, de kár, hogy nem láttuk. És ott van hátul Bruni és Trulli előtt Baumgartner, már jóval. Így van. Hoppá. Szépen elment Zsolti, gyönyörűen. És Zsolt autója! Zsolt autója! Ugyan? De sajnálom. Egyből az első kimenetelnél sikerült egy 3/10-del már gyorsabbat mennem, mint a két csapattársam, és aztán a végén hál' Istennek bebizonyosodott az, hogy amit az elején nem sikerült kihozni az autóból, viszont a szektoridőkben benne volt, egyszer megpördültem. Úgyhogy örülök, hogy végül is sikerült azért többé-kevésbé most az beállítást is sokkal jobbá tenni, mint az első edzésen, de azért még holnap kell egy picit javítanunk, hogy a versenyen is tökéletes legyen az autó, mert azért hosszú távon még vannak egy kis problémák.
Elsősorban a motor erő mellett a megbízhatóságra és törekedteknál pont ő alatt állt meg ez a motor, és ezért kapta ezt a büntetést, ami most már megszokott ebben az évben. Ez a 10 cserés, 10 rajthelyes hátrasorolás. De egyelőre nézzük Zsoltot, aki nem túl sok új fejlesztéssel a többiekkel ellentétben, viszont meglepően jó tempóban a Minardi ezen a hétvégén. Zsolt jól autózott az első mért edzésen, Gianmaria Brunihoz képest ugyan 3,1 másodperccel lassabb volt, viszont a végsebességekből arra következtetünk ki, mert láthatják 3,10-zel ment Zsolt. Most itt ezen a ponton Bruninak itt 3-4 km/h majd minden bizonnyal magasabb lesz a végsebessége, tehát feltehetőleg Zsolt autója valamivel nehezebb, mint Gianmaria Brunié. Minden esetre az, hogy Zsolt is csak 4 másodpercre volt a legjobb időtől Juan Pablo Montoyától, azért ezt ritkán láthatjuk a Minarditól, meglehetősen jól mentek a Minardik az első mért edzésen. Meglátjuk, hogy ez tartható-e itt a második körben. Ami még meglepő volt a hétvégén, az ugye, hogy a tavalyi év is hát a rendkívül nagy hőmérsékletek és a meleg függvényében telt, vagy ennek a jegyében telt, és részben ennek volt oka, hogy a Ferrari annyira rosszul szerepelt tavaly, hiszen a Bridgestone gumiabroncsok nem szerették annyira a hőséget. Most idén mindenki várta a hőséget, ehhez képest viszonylag visszafogott a nyár Németországban, legalábbis ezen a héten, hiszen 26 fok van ebben a pillanatban, amikor megkezdődött az edzés, közben Zsolt ideje 1.18.3.99, és a pálya hőmérséklete is mindössze 41 fok, ez mindössze azzal kapcsolatban, vagy avval összevetve mondom, hogy tavaly 55-56 fokos aszfalt hőmérsékleteket mértek, amik hát egész máshogy hatnak a gumikra, és ebből a szempontból sokkal jobb hétvégéje van a csapatoknak, hiszen nem veszi annyira igényben a gumikat és az autókat a magas hőmérséklet. Baumgartner Zsolt a 17. Zsolt tehát lerajtolta Gianmaria Brunit, a csapattársát, és természetesen ugye Panis is mögötte volt. És Panis támadja Zsoltot, valószínűleg meg is fogja előzni ebben a körben, hiszen 1,1 másodpercre volt a célvonalon Panis Zsolt mögött. Baumgartner Zsolt a 16. Gianmaria Bruni pedig a 17. Egy egészen különleges értékelő rovatot láthatnak most, kedves nézőink, innen a Hungaroring box utcájából, közelebbről a Minardi garázsából, ahol láthatják Baumgartner Zsoltot ülni a Minardiban. Nos, Zsolt 1 perc 24,656 ezred másodperces időt autózott, ezzel az utolsó helyen áll. Megpróbálunk Zsolttal készíteni egy ilyen értékelő rovatot egy sisakon keresztül. Arra kérem önöket előjáróban, hogy hangosítsák most a televízió készülékeket. Zsolt, ilyen időeredményre számítottatok-e az első körben, mint amilyet sikerült menni? 1.24.656 a te időd. Nem, egy picit talán hiányzott az, hogy begyorsuljak igazán, ez mindig egy picit nehéz nekem egy körbe gyorsat menni. Remélem, hogy majd a második az jobban fog sikerülni, mert elég nehézkes volt az idáigi első köröket mindig megtenni. Zsolt, lehet közben látni, az autódon serényen dolgoznak a mérnökeid. Változtattok-e valamit a beállításokon az első körhöz képest most a második időmérőkör előtt? Igen, még próbáljuk stabilizálni az autó hátulját, mert azzal vannak nehézségeink, gondolom nagyon lehet is látni, hogy az autó egyre jobban csúszkál, és mindig nagyon sokat kell ellenkormányozni, úgyhogy ezt próbáljuk csinálni. Egyébként sokak számára furcsának tűnhetsz, hogy most az autóban ülsz, pedig még hát van jó 20 percet, hogy kimenj a pályára. Ez minek köszönhető? Miért döntöttél így, hogy nem szállsz ki a kocsiból? Hát azért, mert így sokkal nagyobb nyugalomba tudok itt lenni, nem vesztem el a pozíciómat, nem kell újra az autóba újra viszont beszállni, és talán jobban tudok majd így oda koncentrálni az éles körre. Megígérem, hogy mi sem zavarunk sokáig. Még egy utolsó kérdést engedj meg. Lehet látni, hogy folyamatos a rádió kapcsolatban vagy mérnököddel, versenymérnököddel. Mi az utolsó utasítás, amit tőle kapsz ilyenkor, és mit szokott mondani, és mikor mondja azt? Azt mondja, amikor sok szerencsét általában, és amikor elindulok itt a boxból. Zsolt, akkor mi is ezt kívánjuk neked, sok szerencsét az időmérő edzés második köréhez. Kedves nézőink, az értékelő rovatot látták és hallották a Hungaroring box utcájából, a Minardi garázsából. Zsoltnak most nagyon össze kell szednie magát, ha Brunival fel akarja venni a versenyt. Azt láthattuk az első mért edzésem, hogy a végsebességük más, tehát feltehetőleg mások a beállítások. Gianmaria Bruni a célegyenesben 10 km/h gyorsabb volt, mint Baumgartner Zsolt. Itt most láthatják, hogy Zsolt 290,7 km/h sebességgel ment a célegyenes végén, szóval minden bizonnyal mások a beállítások. Meglátjuk majd, hogy kitalált jobb beállítást a Hungaroringre. Ez itt a második kanyar egy lefele és kifele ejtő és lejtő kanyar, egy nagyon nehezen megoldható kanyar.
Ez egy padlógáz, egy szakasz, és most közeledik Zsolt a pálya talán legnehezebb és leggyorsabb kanyarjához, amit a köznyelvben mi Mansell kanyarnak hívunk. Ez volt az a balos, ami a hegytetőn fordul el tulajdonképpen. Nagyon mozog Zsolt alatt az autó, továbbra sem tökéletes, és ez a hosszú nyújtott jobb kanyar, amiből most kijött, okoz igazán sok problémát, és itt lehet nagyon jól hallani, és nagyon jól megfigyelni az autókat, hogy kinek hogy dolgozik a kipörgésgátlója, ki hogy tudja ezt a hosszú kigyorsítási szakaszt megoldani. Nagyon érdekes volt figyelni a pilótákat, délelőtt lementünk mindketten Zollner Gyulával, és nézegettük meg a tegnapi nap folyamán is, hogy működnek. Egész eltérő, egész nagyok a különbségek egyébként, meg kell mondjam, csapattól függően, hogy kinek hogy van beállítva a kipörgésgátlója. Ami füllel is jól hallható volt, hogy a Minardi ezen a téren is el van maradva a többiektől. Zsolt alatt nagyon-nagyon sokat csúszkált az autó, ez látható volt szemmel. Bruninak egyébként simább volt a menete az első időmérőn is, úgyhogy meglátjuk, hogy ez mire lesz elég. Tehát említettem már, 1.24.6-ot ment Zsolt az első mértedzésen, ehhez képest javított, 1.24.3.29, hát meglátjuk, hogyha Bruni meg tudja ismételni az első időmérőn mutatott teljesítményét, akkor Gianmaria Bruni megint megverheti Baumgartner Zsoltot. Az eddigi 12 futamon egyébként 9-szer nyert Bruni, 3-szor Zsolt az időmérő edzésen. Itt látszott egy pillanatra a lassításban, hogy Zsolt a sötétebb aszfaltozott részről érkezik az újabb, illetve a régebbi, a világosabb aszfaltozott részre. Most az a sötétebb rész, itt látszik egy pillanatra megint a pálya középső részén, a hosszú elnyújtott jobb kanyarban, hogy mennyire mozog a Minardi, annak ki akar törni a hátsó része. Ugye 18. helyről fog nekivágni Baumgartner Zsolt a futamnak. Igen, ez közben Zsolt a boxban. No. Jaj, de nehezen jövünk onnan ki. Baumgartner Zsolt áll a boxban. Na végre, jó van. Ez hosszú volt. Zsolt 17. helyen. Baumgartner Zsoltot láthatjuk, egy kis esettanulmány. Megint 2 másodperccel gyorsabb, másfél másodperccel gyorsabb kört futott, mint Gianmaria Bruni. Zsolt. Hát, bocsánat, igen. Ismét egy lekörözés. Zsoltnak elég sokat kell, azt hiszem, a mai napon. Most, ahogy te észrevetted ezt a dolgot, Zsoltot így érik ezek a dolgok 2 kanyaronként, és így valóban elég nehéz a saját tempóját futni. Itt küzd az autóval. És hátrányban, Zsolt kerékcserén közben. Hát ez nem igaz, hogy mit csinál Mihály Schumacher. 16 köre van még hátra, Alonso 50 másodpercre van tőle. Hát Fernando Alonsonak menekülnie kell, komolyan mondom, ha nem akar körhátrányban célba érni. Nem tudjuk, hogy Baumgartner Zsoltnak például hogy alakul a jövő éve. Ugye beszélgettünk itt valamennyi versenyzőről, kivéve Zsoltról eddig. Hát Zsolt körül is folyik a titkolózás. Próbáltuk belőle kihúzni, hogy milyen esélyek vannak, hiszen ugye az, hogy a Jordannél üresedés van, az esetleg nem jelentheti-e azt, hogy visszakerül a Jordanhez, és így tovább, és így tovább. Hát Zsolt sem válaszol semmire. Attól is függ, gondolom, az ő szemszögéből, hogy a Minardi mit tud kínálni neki, lesz a jobb motor ebben a Minardiban, tehát várható-e az, hogy egy jobb autót tesznek alá. Baumgartner Zsolt, bocsánat, ott láthatják, a 15. helyen ért célba, a végén még Brunitól is kapott egy kört. Ez ugyanis az Orús, amit itt mögöttünk látnak, és talán a televíziós közvetítéseken nem látszik, hogy milyen meredeken megy fölfelé ez a kanyar. Zsolt, mit kell még tudni az Orúsról? Hát ez minden versenyzőnek szerintem a legkedvencebb kanyara, mert tényleg egy hatalmas élmény ide bemenni, tényleg az embernek az ölébe egy ilyen zsák követ dobnának, hogy így fölérünk, és teljesen vak a kanyarnak a kijárata, úgyhogy egy picit talán ott, ahogy fölérünk a domb tetejére, így el is emelkedik, elkönnyül az autó, és hirtelen a felhajtó erőből, vagy a leszorító erőből felhajtó erő képződik, és picit furcsa érzés, de nagyon nagy élmény. És olyan 300 körül vesszük ezt a kanyart. Technikailag egyébként bonyolult ezt a kanyart bevenni, vagy annyira nem, inkább élvezetes? Hát bonyolult, mert nagyon fontos ez a lenti része itt, hogy oldjuk meg a bemenetelt. A fönti részénél pedig már inkább meg kell tartani az autót. Köszönjük szépen, Zsolt, és akkor menjünk tovább. Egy nem kevésbé ismert kanyarral folytatjuk. Éppen a Toyotás Ricardo Zonta ismerkedik a belga pálya másik híres kanyarjával, a buszmegállóval. A Forma 1-es köznyelv csak így nevezi ezt a kanyarkombinációt, amelyet 2002, tehát az utolsó belga nagydíj óta átalakítottak. Zsolt, mi változott itt a kanyarban? Hát a kanyar bejárat az teljesen megváltozott. Itt látszik, hogy ez a zöld szakasz, ez volt a régi pálya, és itt vannak még a régi rázókövek, amin elég jól le lehetett vágni a kanyart. Most az utunk ebben a sikában sokkal lassabb lesz, úgyhogy biztos egy érdekes történet lesz itt majd végigautózni. Hát megpróbálunk minél gyorsabban menni, a kijárat egyébként nem nagyon változott a kanyarnak.
Ez volt tehát a pályabemutató rovatunk Baumgartner Zsolttal. Legjobb edzés eredményét produkálta a Minardi csapatnak Baumgartner Zsolt, aki a 20. időt autózta. Baumgartner tehát megelőzte a 3 Jordant, Nick Heidfeldet, Timo Glockot és Giorgio Pantanot, illetve 2 csapattársát, a tesztpilóta Bas Lenders és Gianmaria Brunit is. Érthető, hogy nem csak Baumgartner Zsolt, hanem a csapatfőnök Paul Stoddart is elégedetten nyilatkozott a pénteki szabad edzések után. Ez fantasztikus. Zsolt most megmutatta, hogy mire képes, amikor nincs rajta nyomás, mint legutóbb Magyarországon. Nagyon jó kört futott és megelőzte mindhárom Jordant, annak ellenére, hogy a Jordan csapat költségvetése duplája a Minardiénak. Szóval nagyot léptünk előre. Hosszú idő óta ez a mai nap volt a csapatunk legsikeresebb pénteki napja. Én úgy érzem, hogy ma egy jó irányba indultunk el egyenesen az autó beállításával. Azt tudni kell, hogy Spa az én egyik kedvenc pályám. Nagyon szeretek itt menni, sikerült már itt jó eredményeket elérni még korábbi sorozatokban, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy egész nap végül is mindenféle probléma nélkül viszonylag egyből tudtam diktálni a tempót, és most a végére sikerült egy ilyen időt futni. Ebből nem tudom, hogy azért messze menő következtetéseket nem szabad levonni. Én úgy érzem, hogy ez a mai nap ez tényleg nagyon jól ment, és még remélkedünk abba, hogy a elkövetkezendő napokban eső is lesz. Úgyhogy akkor az lenne talán a legigazibb számunkra, de tényleg nagyon boldog vagyok, és mindenki nagyon sokat dolgozott azon most, hogy sikerüljön egy ilyen eredményt autózni, úgyhogy nagyon örülünk tényleg, hogy a Jordan magunk mögé tudtuk szorítani. Mint amit Semmi sem lehetetlen, ahogy is. Na nézzük Zsoltot. Elsősorban Bruni idejéhez képest hasonlíthatjuk, hiszen Panis ideje úgy vélem messze lesz. De Bruni 2.02-je az lehet cél. Sőt. Zsolt eddig hibátlanul teljesített itt Spa-Francorchamps-ban, és azt hiszem ez egy nagyon-nagyon jó dolog, hiszen tényleg, ahogy említettük, ez az egyik legnehezebb pálya Forma 1-es versenynaptárban, és ezek a körülmények pedig azt hiszem nem igazán alkalmasak, hogy elég nehezek autóversenyzésre. 0,6 másodperc a hátrány. Ez még nem rossz. Eddig ez hibátlan. Brunihoz képest mindenképp. Egyébként úgy tessék elképzelni ezt a pályát, ugye a térképen nagyjából, mint egy elnyújtott háromszöget. Tehát tulajdonképpen egy 3 pontot érintenek a versenyzők, úgy jönnek vissza az erdőben, úgy jönnek vissza aztán a rajthoz. Most Zsolt a háromszögnek a középső száránál tart, körülbelül itt benne az erdőben, és aztán ahogy hoppá, egy pillanatra lecsúszott a kerékvető mögé arra a zöld műfűre tulajdonképpen, ami még szintén aszfalt. Ott bukott az előbb egyébként Zonta, illetve csúszott ki már, mint az első időmérő. Ott rontott el. Szóval, ahogy ennek a szakasznak a végére el, és ezt most már megvárom és megmutatom, hogy hol van az a rész, ami ez tulajdonképpen egy épített pályarész, tehát ez soha nem volt országút, itt soha nem volt autóközlekedés, ezt később tették a pályához hozzá. És itt, ahogy kanyarodik Zsolt, ebben a kettős balkanyarban, itt csatlakozik be tulajdonképpen az országúthoz, ami az országút volt, most újra föl lett aszfaltozva, és nem véletlen, hogy itt jár a busz is, nem véletlen a buszmegálló kanyar elnevezés, tehát ez például a régi pálya része is volt, ugyanígy szinte változatlan vonalvezetéssel, ahol most látjuk Zsoltot, és itt tökéletesen látszik, az a hátsó zöld keresztben az volt a régi vonalvezetése a buszmegállónak, egy sokkal mélyebb, sokkal lassabb változatát használják most. Előzni is nehezebb, talán emiatt a versenyzők erre panaszkodtak részben. Nézzük viszont Zsolt idejét, 2.03.303, néhány tized másodpercet Gianmaria Bruni mögött végez, de megelőzi Riccardo Zontát. Tárda harmadik, Mihály Schumacher a negyedik, ott keresztbál az egyik Bár Honda, a bal hátsó kerék leszakad a Bár Hondáról, hopp, bele az egyik Minardi is a falba, ajjaj, Webbernek nem volt már első vezetőszárnya, és lehet, hogy nem tudta egyenesbe tartani a Jaguárt. És talán Webber üthette meg Satót, ez nem volt teljesen világos a képből. És Zsolt találja el csapattársát. Igen, mert Zsolt nem látta Brunitól, hogy előtte keresztbe csúszik a pályán Sató, és Zsolt meglökte Brunit. Jenson Button lesz az, aki elveszítette az első vezetőszárnyát, és Webber volt az, aki eltalálta Satót, Baumgartner Zsolt pedig, aki Brunit. Pablo Montoya és ugyanazon a taktikán. Itt egy körözés Zsoltot, és Mihály Schumachert láthatjuk egy képen. Ez egyszerűbb volt, mint az előző eset itt Trullival és Montoyával. Hoppá! Zsolt és Button. Ajjajjajjajjaj, Baumgartner Zsolt és Jenson Button. Íjjaj, azt hiszem nem értették meg egymást. Nézzük csak. Nem, jó van. Új, Button is durdefektet kap és beleszáll Zsoltba. Hát mi van ezen a pályán? Könyörgöm.
És most mennyi törmelék került most a féktáv elé. Ez is az orús végén, ez a hosszú egyenes. Ez a lökon bejár. Itt van még egyszer a defekt. Biztos, hogy ez a sok defekt a rajtbalesetnek köszönhető, és a törmelékeknek köszönhetően 100%. Tudtam, hogy Buttont az orúzs után akarom elengedni, és igazából én nem teljes gázzal mentem, egy picit már elvettem a gázt, hogy el tudjon mellettem menni gyorsabban az egyenesbe, és ahogy mellém ért, így megláttam, hogy kicsit instabil az autó, és onnantól már éreztem, hogy visz magával a pördüléssel, és hál' Isten nem történt egyikünknek se semmi baja. Én úgy érzem, hogy egy nagy bukfenctől mentettem meg Buttont, hogy ott voltam. Ha ez egyedül történik, akkor biztos, hogy nagyon nagyot eshet. Úgyhogy így mind a ketten jobban jártunk, én kicsit rosszul, mert nem sikerült pontot szerezni, de ez van. Szerintem sikerült ma azért viszonylag jól menni. Sajnos amíg szomorú, hogy a gyors körömbe pont akkor jött ki a boxból Fisichella, úgyhogy emiatt elég sokat veszítettem az első szektorba, de összességében elég jó volt, sikerült a második és a harmadik szektor, úgyhogy ebből a szempontból azért örülök, csak igazából egy picit másak most a viszonyok, mint a teszten, emiatt picit most kapkodás volt a mai nap, de azért az edzés végére sikerült magunkat összeszedni. A második szabad edzésen ma délelőtt Baumgartner Zsolt szenvedett egy balesetet. Hasonló történt már vele, nem is olyan régen. Nézzük meg, mi is zajlott. Akkor itt történik az, hogy Giorgio Pantano kipördül, elvisz mindent a pálya mellett, amit az autóval el lehet találni, el lehet kapni, meg lehet fogni, ott csúszik tovább a füvön, jön a kanyar és jön Zsolti is. Igen, hát abszolút véletlen volt ebben a balesetben, csak úgy, mint ugye, amikor Spa-Francorchamban a mellette defektet kapó Jenson Button autója nekivágódott. Jó messziről jött már, és látjuk mekkora tempóval. The unluckiest man in Formula One at the moment has to be the Hungarian Zsolt Baumgartner, who drives for Minardi. They've been using him for target practice in Spa and here. Well, Zsolt, what's it like? You're just going along quite happily, and then you get hit by someone. What does that feel like? Yeah, that feels very bad and quite surprising, and it was very close to a serious injury, and I'm very happy that no one of us has a serious injury. That was a big shunt with a big speed difference. My chassis was broken as well, so it was really a hard accident. It was much more serious than the last week one in Spa with Jensen. Well, let's hope for some better luck today. How do you think you're going to go in these damp conditions? For us, it doesn't look too bad in damp conditions. We were quick in wet situation in Spa, quicker than usual, and I hope we can be quicker here as well. So I hope to stay in front of some of the cars who run Michelin. Thanks, Zsolt. Valóban itt nagyon kevés leszorító erővel mennek. Baumgartner Zsoltot láthatják már, nézzük az ő végsebességét, 352 km/h gyorsabb mindig. Heidfeld, ajjajjaj. Ez sok volt a célegyenes végén. Ezt a féktávot egyébként pontosan ezért nagyon nehéz megválasztani ennél a sikánnál, mert hiszen majdnem, hogy derékszögű a sikán bejárata, és 350-es tempó fölül kezdenek fékezni, és nagyon le kell lassítani. 80 km/h sebesség körül tudnak elfordulni, úgyhogy Zsolt most jóskán vesztett időt, ráadásul nem tudom, hogy kap-e büntetést azért a kanyar átvágásért, hiszen azért jelentősen lerövidítette magának azt az útszakaszt. Igen, ez szemre így egyébként gyorsabb volt, mint hogyha teljesítette volna az első sikánt, úgyhogy lehet, hogy Zsoltot ezért időbüntetéssel sújtják. Minden esetre az látszik, hogy ugye az alacsony szárnyalások miatt ugyan gyorsabb az autó az egyenesben, viszont a féktávon sokkal nehezebben kezelhető, hiszen a kisebb leszorító erő miatt sokkal nehezebb lefékezni ezeket az autókat ekkora tempóról, úgyhogy ez az oka annak, hogy a féktávokon itt majd biztos láthatunk még egy-két hibát, nem Zsolt lesz szerintem az egyetlen, aki küzdködni fog itt a fékezéskor. Nem csak, hogy alacsony ezeknek a szárnyaknak a dőlésszöge, hanem ugye két elemből állhat az idei új szabályok szerint a hátsó szárny, és tulajdonképpen a második elemet kivették. Az nagyon jól látszik ezen a képen is, hogy csak a felső elem van a hátsó szárnyon rajta, és az alsó elemet úgy, hogy van, kikapják. Éppen ezért jóval instabilabb az autó, például a féktávokon is, viszont az egyenesben így lehet sebességet nyerni, és Zsolt 1.24.808, ez jóval jobb, mint amit az első időmérő edzésen futott. Ez közel egy. Kezdik megszokni, vagy kezdte a Zsolt. Itt látszik a hiba, amikor elfékezi magát, és nem is tudja bevenni ott a két sárga-fekete rázókő kiegészítés, ami azért van, pontosan azért van arra, hogy ne tudják azt pilóták átvágni a kanyart, nagyon elfékezte Zsolt magát. Kikerült előle. Már az ötödik, bocsánat, igen. Ujjaj, Zsolti! Hú! Jézusom, majdnem kiütötte Fisichellát. Lett hátulról. Hát ezért most nem dicsérték volna meg Baumgartner.
Bruni. Ojajajaj, Bruni autója! Húha, kifolyt a benzin. Előre marad Pizzonia. Na most jön Baumgartner Zsolt, nézzük csak ezt a kerékcserét. Reméljük ezúttal minden simán megy. Leteszik az autót. Nem mutatják végig, Button is túl van, de Zsolt gond nélkül megvan, jól van. Itt láthatják, tehát Baumgartner Zsolt 3 kör hátránnyal a 15. lett. Baumgartner Zsolt, aki a 19. időt autózta. Ez azt jelenti, hogy a magyar pilóta 6 másik versenyzőt előzött meg a pénteki szabad edzésen. Sikerült egy nagyon szép köridőt autóznom, úgyhogy egyelőre tetszik a pálya, keressük még a legjobb beállításokat, még eldöntjük a gumiválasztást holnap reggelig, úgyhogy, de egyelőre nagyon, nagyon tetszik a környezet, nagyon tetszik a pálya, és nagyon örülök neki, hogy tényleg sikerült egy ilyen jó eredményt kiharcolni. Amely rész, ez az első rész, ezt már Tung Ho Pin, a kínai pilóta, a Williams BMW kínai tesztpilótának elmondás alapján tudhatjuk. Utána ez a jobb kanyar, majd jön a pályának egy ilyen bal-jobb gyors kanyar kombinációja, amit a pilóták nagyon élveznek. Ez az, amiben most Zsolt bemegy, ez a gyors balos, és utána egy jobbos. Itt pördült meg Jacques Villeneuve ma a délelőtti edzések folyamán óriási tempóval. Hopp, Zsolt is keresztbe áll. Ami egyébként nagyon nehézé teszi, amellett, hogy egyébként a vonalvezetése sem egyszerű ennek a pályának, az az, hogy nagyon gyors részek és rendkívül lassú kanyarok is követik egymást, és ezért nagyon hát valahol kompromisszumot kell vállalni a beállítások és a leszorító erő tekintetében, úgyhogy aki nagyobb végsebességet szeretne elérni, például most következő egyenesben, ahol 330-as végsebességeket is elérnek a jobb, gyorsabb autók, annak bizony kevesebb hátsó szárnyal, kevesebb leszorító erővel kell mennie, és ezekben a gyors S-kanyarokban, ezekben az elnyújtott gyors szakaszokon bizony hátrány, és ott nagyon sokszor kitörhet, hogy instabilá válhat az autó. Az ellenkező esetben pedig végsebességet veszítenek, úgyhogy tényleg ezzel kell balanszírozni. Egyelőre Zsolt köre azt az egy pici megcsúszást eltekintve tiszta volt, most nem rontja el az utolsó kanyart sem, nézzük az idejét. 1.42.40, hát jócskán rátankoltak erre a Minardira az első időmérő edzés után. Ez 3 másodperccel rosszabb, mint amit Zsolt az első időmérőn futott. Hozzáteszem, a végsebességet is láthattuk, 319 km/h volt. Azt is lehetett látni, hogy Baumgartner Zsolt Gianmaria Bruni előtt van. Tehát Zsolt annak ellenére, hogy Bruni a 17. helyről rajtolt, Zsolt pedig csak a 19-ről megelőzte Brunit. Itt az egyik Minardi, Baumgartner Zsolt pördül meg. Az egyes kanyarban. Kis lángcsóva, és kicsap a Minardi hátuljából, aztán ajjaj, lefulladt a Minardi, nem? No, Baumgartner Zsolt 16. lett. Nagyon küzdködtem a gumikkal, különösen az új gumikkal. Ugyanaz bebizonyosodott minden kerékcserénél, mint az időmérésen. Szinte lassabb köridőket tudtunk menni, mert annyira az autónak a balansza nem stimmelt ehhez a pályához, és ez a fajta gumihoz. Ui. Ja, nicht das erste Mal. Zsolt Baumgartner hatte auch am Freitag bereits 2 Dreher. Az egyik Minardi, remélem nem Zsolt autója. Sajnos a végével nem sokkal kicsit hibáztam, és emiatt kicsúsztam, de hát ez sajnos nem az én hétvégén volt, mert elég sok minden volt pénteken is, az időjárással nagyon nehéz volt esőben megtanulni a pályát, de hát Brazíliában több szerencsében bízom, és remélem, hogy nagyobb sikerünk lesz. A második szabadedzésen a 23. időt elérő Minardi pilóta Baumgartner Zsolt is megerősítette, hogy a versenyzők nem feltétlenül a tükörsima aszfalt miatt szeretik az Interlagoszi pályát. Az biztos, hogy nagyon rossz minőségű a pálya, iszonyatosan ráz, hihetetlenül egyenletlen. Részben ennek is köszönhettem, hogy időmérő
szimuláció alatt azt, hogy elvesztettem a gyors kanyarba az autó fölött az uralmamat. Zsolt még a felvezető körét teljesíti, hát ez bizony majd átrendezi egy kicsit talán az erőviszonyokat, vagy izgalmasabbá teszi a futamokat. Egyébként az időmérő edzések lebonyolítási rendszerét is megváltoztatják a jövő évben. A japán nagydíjat követően ugye, ahol a várt monszun, ami később végül is nem érkezett meg, de a várt monszun miatt ugye az időmérő edzéseket vasárnapra tolták, és ez több csapatnak tetszett, és főleg a nézők is ugye jobban érezték magukat a vasárnapi napon, hiszen nem csak a verseny volt az egyetlen program, és ezen felbuzdulva most megváltoztatják az időmérő edzések lebonyolítási rendjét, tehát a jövő évben szombaton lesz egy időmérő, amit még üres tankkal teljesíthetnek a pilóták, illetve a csapatok, majd vasárnap reggel lesz a második időmérő edzés, ahol viszont már teli tankkal kell menni, illetve olyan mennyiségű üzemanyaggal, amit majd később a versenyben használnak. És ami még érdekes ebben a rendszerben, és aztán tényleg áttérünk Zsolt körére, itt egy apró hiba, az, hogy a szombat és a vasárnapi időket összeadják, és a kettő végeredményéből vagy átlagából jön ki aztán az edzés elsőség. Tehát a szombati menet ugyanolyan nagyot fog nyomni a latba, mint aztán a vasárnapi megtankolt menet, és ezeket mind ugyanazzal a gumiabroncsal kell majd teljesíteni. De nézzük Zsoltot, aki a pálya utolsó harmadik szektorában van, és már csak ez a nagyon erős balkanyar, ami hosszan elnyújtottan emelkedik fölfele, ráadásul van hátra a pályából, és a célegyenes, ami tulajdonképpen egy célgörbe, hiszen ez is folyamatosan balra kanyarodik. Itt le is vágják a boxbejáratnál, egészen közel mennek a falhoz, és Zsolt ideje 1:13.550. Menni. Ez nagyon súlyos, ez a bal-jobb kombináció itt a célegyenes végén, ahogy Zsolt is mondta, a lejtése teszi igazán trükkössé. Baumgartner Zsolt pedig az utolsó versenyen megverte Gianmaria Brunit, tehát ő lett a jobbik Minard is.